Ifen kérte, hogy strandokról is tegyek fel képeket. Hát nagyon sok strand van, most néhányról teszek fel képeket meg videót. Ez itt a Porto Cofu Beach, hát egy több száz méter hosszú homokos strand, egy ilyen zárt öbölben, szélvédett, meg a hullámzás se jelentős emiatt, viszont fa az nincsen sajna. Ebben az öbölben a térkép szerint van a Mamba Beach, ami szerintem mint strand nem jelentős, de a látvány miatt raktam be, mert az nem mindennapi. Ez itt a Goa Beach, ami nagyon vadregényes helyen van szerintem, csak elég nehéz autóval lejutni. Jópofa Beach Bar a szokásos fekvőhelyekkel. Ez egy híres, népszerű hely, de most nem voltak túl sokan. A következő már Szárti. Itt felmentem egy dombra, és onnan próbáltam az egész strandot így egybe felvenni. Hát jó hosszú, homokos strand, rengeteg beachbárral, kiülőkkel. Hát árnyékot azt nem nagyon találsz, csak hogyha viszel magaddal valamit, amivel csinálsz. A víz elég tiszta szokott lenni, de most eléggé hullámzott, ilyenkor van, ahol eléggé zavaros. Ami nekem tetszik, hogy itt elég fura a homok, hogy vannak fekete, meg aranyszínű szemcsék, ami ahogy a víz így mozgatja, így nagyon érdekes látványt nyújt, itt próbáltam a videóban visszaadni. A következőre nem olyan egyszerű lejutni, ez egy nudista strand, most éppen nem volt senki, úgyhogy videózhattam nyugodtan. Szárti után délre van a Platania Beach, ez is egy elég hosszú homokos strand, itt sincs árnyék. Erősen kitett a hullámzásnak, itt mindig annyira felkavarodik a víz, hogy itt nem igazán tudok snorkelezni, mert annyira zavaros a víz, hogy semmit nem lehet látni. De ugyanebben az időben, például a Narancsparton simán lehet látni a víz alatt. Közvetlen a szikla után, ott délre, van egy nudista részlege is ennek a Platániának, hát közelről nem videóztam ott nyilván. És itt van a Orange Beach, ami a kedvencem. Erről most nem sokat mutatok, majd inkább szerintem csinálok róla külön egy videót majd, amiben jobban megmutatom részletesebben. Most ennyi, ez is elég sok lett, úgyhogy folyt köv.